Ismered ezt a csajt? Hogy hívják? Szara. Ja, Szara, igen. Mielőtt ledobod a Meg a teraszt is, mert az Andreának egész más Itt hozom neked munkát. Ennyi munkát adunk nektek egy ilyen izé. Ó, te! Nálunk általában 12, 14, 16 a létszám. Úgyhogy én ezt régen. Úgyhogy én Te hozzá vagy szok. Hozzá vagyok. Ha egyáltalán lehet. Néha a fiúk mondják a magukét, és akkor nem itthon van megtartva. Aha, hát ha nagyon sokan. Akkor ők már úgy jönnek, hogy vagy ők mentek. már tudják, hogy hova megyünk, van egy hely, és Benker vagy itt hagyjam? nem kell nekem. Nem kell a pöcsön. Azt mondjátok meg, hogy ebédhez mit szeretnétek inni. Van vörösborom, Nem tudom, mi az ebéd. van söröm. Nem tudom, mi az ebéd. Milyen söröd? Alkoholmentes? Ebéd? Alkoholmentes. Azt is én van. szívesen. Jó. Az ebéd, akkor elmondom. Csak nem mondd, hogy elárultam. Akkor ne árulj, de legyen meglepet. Hát halászlét. Azt tudom, ezt már megkérdeztem. Halászlét, utána lesz azt hiszem kacsahús, még Jaj, de szeretem. egy bakonyi sertés szeret vagy. Na, Ki mit akar? Annyit esztek, amennyi jól esik. de ennyi fog rá. De mindegy, nálunk mindig ez van. 2 vagy 3, ma csak 2 van. Hát, ha tudjuk. Mert ugye mi hétvégén megyünk Pestre. Igen, mondtam Ha tudjuk, hogy csak 2 van. És vasárnap hoznak minket haza, Maricáig, aztán ami itt még maradt, ott a Azt viszik el, vagy azt megeszitek, vagy el? Vigyázz, ha hátra lépsz, mert rálépsz a kutyára. Hát le lesz hűtve, de semmi gond. Elviszik, persze. Hát Ja, itt olyan tulajdonképpen szépek ez- lettetek, ki tervezte ezt meg? Ezek a fajok nagyon. 30 fok van. Ez nagyon kiemelte ez a portál. És ez gyönyörű. Mert ez tudod, itt ez a vas alumínium volt. Igen. Én csak arra emlékszem, hogy igen, nagy ebédlő asztal. Ugyanez van nálunk. Mindenhol. Ide a kutyámat innen ezzel a világok között. Hát nézd meg, micsoda szépség ez a baba. Gyöngyű. Itt tulajdonképpen a zenét veszem. Akkor Ági, még te nem mondtad, hogy mit innál. Van sör, van vörösborom. A halhoz én száraz, nekem mindegy. Száraz vörösborom. Csak száraz legyen, hogy fehér vagy ő, de az se izét, hanem csak fröccsös, nem tiszta bor. Tiszta bort nem hiszem. Ugye?
Csak Csak valami vízzel. hosszú lépés. Szóda van, Az amit jó. Annyi Úgyhogy maradjunk szó. abban, hogy sajnos azt fehér borom nem biztos, nem hogy baj, van. a vörös, Jó a vörös. Csak száraz legyen, majd ez a legfontosabb. Veszem a zenét föl, mert az veszi föl.